Szia, Kriszti vagyok, és ma az avokádó olajat fogjuk elkészíteni, és még ezen kívül szokásomhoz híven több tippet és trükköt is fogok még elmondani. Mire lesz szükségünk? Szükség lesz avokádóra, hát attól függ, hogy mennyit szeretnénk elkészíteni, de egy 3 avokádóra biztosan. Az egész részét fel fogjuk használni, de nem az olajba, a belsejéből majd mondok tippet, hogy mire lehet. Akkor 3 avokádóra lesz szükség, kókuszolajra, hidegen sajtolt, isteni finom illatú, bár hozzáteszem, hogy ennek ez kifejezetten használható egyéb ételekbe is, mert ennek nem olyan szembetűnő az illata, tehát felhasználható egyéb étkezés, egyéb ételek felhasználásához is. Annyit készültem most elő, hogy itt látható 2, 4, 6 darab avokádó, és mivel, hogy én igyekszem semmit nem kidobni, és ezért találtam olyan receptet már egy jó ideje, illetve sokféle receptem van, de hogy hogyan lehet az avokádó magot is felhasználni, meg a héját. Abból fogjuk elkészíteni az olajat, és azért, hogy könnyen leszedhető legyen a héja, azért egy jó pár napig itt a levegőn, a szobahőmérsékleten kínhagytam, és akkor így. Amúgy az fontos tudni, hogy az avokádó magja az ehető, és nagyon sok jótékony hatása van. A különböző olajok, mint szezámmag, ilyenfajta szezámmagot használok majd, meg egy kis dióolajat, ezek mind a bőrre zseniális hatásuk van, ez hidegen sajtolt olívaolaj, de egyéb más olajat is lehet használni, de akár ezeket mind ki is hagyhatjuk. Mindenképpen kell bele egyfajta olaj, ez lehet egyfajta olívaolaj, vagy ha valakinek jó napforgó olaja van, vagy ilyesmi, a többi már csak extra. Mutatom is, hogy fogjuk megpucolni. Tehát mivel ez itt megszáradt rajta, ezért ilyen teljesen könnyen lejön a héja. A héját egyedül azt nem mármint a magnak a héját azt ne együk meg, vagy ne is használjuk föl, és ne is együk meg, mert, mint említettem, az avokádó mag az ehető. Afrikában, meg azokon a helyeken, ahol alapvetően az avokádó terem, ott meg is szokták enni, és aki tudja, most már mi is, és te is, meg lehet kóstolni, és akkor így meg lehet enni. Egy kis késsel szépen megkérjük rá, hogy tempósan jöjjön le. Én ezekkel nem szeretek sok időt eltölteni, úgyhogy igyekszem mindent ilyen betartani, hogyha azt mondják, hogy szárítsuk ki, akkor kiszárítom, és akkor így látható. Amúgy látni lehet, hogy most ehhez már egy nagyobb kés kell, tehát ezt így már nem tudom elvágni, amúgy amikor friss a mag, akkor el lehet könnyebben vágni. Úgyhogy most ez szépen megtörténik, hogy leszedegetem a héját. Tehát megpucoltam az avokádókat, avokádó magokat, és most fel fogjuk darabolni. Az avokádónak a magja, ugye azt mondtam, hogy ehető, viszont nem élvezeti faktor nálam, legalábbis elég keserű. Ez tehát amikor még friss nyitjuk ki, akkor kicsit kevésbé, és egyébként meg mindig az idő múlásával intenzívebbé válik a keserű íz. De, mint láthatod, egy nagyobb késsel teljesen könnyen lehet vágni, mint egy karalábét, körülbelül olyan erősségű. És ha már itt tartunk, közben elmondom, miközben itt darabolom, hogy úgy lehet még a magot felhasználni, hiszen nem mindig fogjuk az olajat készíteni. Ez például nagy részben levágom. Tehát azt úgy lehet még felhasználni az avokádónak a magját, hogy ezeket a darabokat szépen megasszaljuk. Hát ez 3-féleképpen lehet asszalni, most, hogy már majd szépen süt a nap a napon,
vagy amikor meleg van, nem teljes napon, hanem félárnyékban, de lényeg, hogy letakarva, nyári vagy jó melegbe, akár már ilyen 25 fokos hőmérsékletbe kirakni, akár egy ilyen mosózsákba, vagy ilyesmivel letakarni, ahol jól szellőzik, és ha megszáradt, akkor szintén egy ilyen jó erős turmix géppel, mert akkor már kemény lesz a magja, akkor összeporítod, és ez tulajdonképpen egy szuper élelmiszer, és ezt ugyanúgy a smoothie-ba, joghurtba, ilyenekbe lehet belerakni. Háromféleképpen lehet az egyik a napsütés, szárítani. Az egyik a napsütés, a másik a sütőbe 50 fokon picit résre nyitva, akár egy konyharuhát oda rakni, vagy fakanalat, lényeg az, hogy picit résre nyitva legyen az ajtaja a sütőnek, vagy pedig nyilván, ha van aszalód, akkor az aszalóba abba is bele lehet rakni, és akkor 40-42 fokon, ameddig ki nem szárad, nyilván függ attól, hogy mekkora a nedvesség tartalma. Úgyhogy tehát fogod érezni azt, hogy mikor lesz jó kemény. Ugye mondtam, hogy van egy fő vívőanyaga ennek a avokádó magolajnak, én a kókuszolajat fogom használni, ez egy 400 millis tégely, aminek a felét használtam el, és ez lesz nekem a vívőanyag, de ez lehetne a napraforgótól az olívaolajig, bármilyen olaj, és ők pedig a luxus dolgok, hogy szezámmagot teszünk hozzá, majd meg egy kis olivát, meg dióolajat. Akkor jó az avokádó, amikor már puha. Hát kicsit lutri, mert ha már puha, akkor lehet barna, és ez akkor derül ki. Itt lehet látni, hogy ezen a felén nagyon-nagyon jó, ezeket a részeket ki fogjuk vágni. Nem romlott, de már elkezdett, itt ugye picit megsérült és oxidálódott, tulajdonképpen semmi baja nincsen, de én ettől függetlenül ki fogom vágni, mert ez csak az oxidáció, olyan, mint amikor az alma elkezd elszíneződni, vagy megbarnulni, úgyhogy ezt én most kivágom, úgyis van bőven avokádóm, és csak a szép részt fogom felhasználni. És meg fogom mutatni, ilyenkor éri az embert a meglepetés, hogy alig marad az avokádóból. Igen. Ettől függetlenül majd meg fogom mutatni, hogy hogyan lehet nagyon egyszerűen kiszedni az avokádót. Például ez. Az avokádó magot, azt úgy szedjük ki nagyon egyszerűen, hogy fogjuk a kést, ráfogunk az ujjunkkal, és így megcsavarjuk, és már kinn is van az avokádónak a magja. Úgyhogy ez az egyik barba trükk, a másik meg az lesz, hogy hogyan szedem ki az avokádó belsejét a héjából. Szóval a héját és a magot fogjuk most az olajhoz felhasználni, de természetesen nem maradsz információ nélkül, hogy mit kezdjél a belsejével, amivel eszméletlen sokoldalúan lehet eljárni, és én egyébként imádom minden formájában az avokádót. Elsősorban nyers formában. Tehát itt van az avokádó magja, egyébként olyan szép is. Itt van az avokádó magja, rárakom a kést, egy picit belevágok, és finoman elkezdem mozgatni. Ha nem mozdul, akkor belevágok megint, és az ellenkező irányból elkezdem forgatni. Nem hagyok, nem dobok ki. Amúgy se dobom ki a magját, ugye ezt megbeszéltük, de mivel máshol használom fel a belsejét, ezért szépen lekapargatom róla. És akkor így. És így néz ki tulajdonképpen az a mag, ami már itt később így megszárad. Ez ilyenkor nagyon csúszós, úgyhogy ezért fogom a körmömmel, és nem is tudjuk most itt levenni róla könnyen, biztos nem a héját. Na nézzük, mennyit szeretnék. Felvágjuk a harmadikat is. Tényleg nagyon sokféleképpen lehet elkészíteni az avokádót édesen és sósan. Hozunk egy edényt, egy üres tiszta edényt, és akkor az lesz annyiféleképpen látom, hogy hogyan kínlódják ki az emberek az avokádóból. Van, aki így elkezdi a héját lebontogatni, meg stb.
Hát szerintem így belerakja az ember a kanalat, szépen kikanalazzuk, és gyönyörű szépen, olyan éretnek kell lennie, hogy az avokádóba, hogy belemegy a kanál, véletlen se, tehát hogy ne legyen, amikor olyan szinte fehéresen sárga, akkor éretlen, az biztos, hogy éretlen. Ezek, amikbe így ilyen könnyen, így hopp, így belemegy, és ilyen könnyen lehet kikanalazni, az mind érett, mind jó, teljesen jó. Az avokádó rengeteg E-vitamint, folsavat, hogy omega-3 vitamin van benne, tele van, nagyon jó a vércukorszint szabályzására, a folsavat tartalmaz, káliumot, rostot, rengeteget használ. Például nagyon jó a kismamáknak is, mert egy pohár, hogyha salátába eszünk, vagy ilyen krémet csinálunk belőle, és azt rakosgatjuk rá így zöldségekre, akkor tulajdonképpen, hogyha egy ilyen felet megeszünk, amit mondjuk megfelel egy pohárnyinak, de akár, tehát tényleg én azt mondom, hogy ha egy avokádót megeszünk akár 2 étkezésre egy nap, akkor a teljes folsav igényét fenntartja, teljes folsav szükségletet megadja a szervezet számára, és nagyon, nagyon segít a különböző ilyen magzati megbetegedések elkerülésére, megelőzésére. Úgyhogy ezek fantasztikusak, a szívre nagyon jó hatással van, csökkenti, ugye a koleszterinnél azért jó, mert az avokádó a rossz zsírt csökkenti, és az az LDL, és a jót pedig a HDL-t, az pedig növeli, úgyhogy gyakorlatilag nagyon szeretjük az avokádót, mert nagyon-nagyon jó élettani hatásai vannak. Kétféleképpen is elkészítettem ilyen szendvicsnek valót, úgyhogy azt majd mindjárt jobb oldalt föntre kirakjuk. Aztán csináltam salátát, avokádós salátát, ha jól emlékszem, és azt is ki fogom ide rakni, és ugye lehet készíteni az avokádónak a húsijából, vagy ebből nem is tudom, mert ő gyümölcs botanikailag, tehát ebből a húsijából csinálhatunk hidegen sajtolt olajat, nem azt fogjuk most csinálni, azt mondja, egy következő videóban megcsinálom, sőt, pláne, ha kéritek, ha igen, ha kéred, akkor a komment szekcióban légy szíves írd bele, hogy kéred azt a hidegen, hogyan készül a titkos hidegen sajtolt olaj házilag, zseniális. Na, imádom az ilyen dolgokat. Kicsi edényt választottam, és csak ilyen teltház van. Az avokádó magja, ahogy már itt így már lehet látni, hogy már most rögtön elkezd így pirosodni, ez az ő teljesen normális folyamata, és mivel az avokádónak a héját is fel fogjuk használni, ezért én amúgy is mindig megmosom, mert ahogy vágom, akkor ugye hát ahogy vágom, belemehet az, ami kívül van, ezért én megmosom az avokádó héját is. Na, amit most fogok csinálni, az az, hogy felvágom, mivel ez nem száraz, és könnyebb így, fel fogom kisebb darabokra vágni az avokádónak a héját. És rátesszük a magra. Igen, jól látható. Ilyenkor mindig azt ellenőrzöm, hogy nem csak csinálom, de jól látható is. Ugye itt van a héj, alul vannak a magok, és szépen erre ráöntjük a kókuszolajat, és ezt a tálat úgy, ahogy van, belerakom. Ugye van egy edény, amiben felforralok vizet, ezt így belerakom, lefedem, hagyom egy 10-20 percig, lefedve, így, ahogy van, és utána ugye lehúzom
a tűzről, ugye, mintha tűzön csinálnánk, szóval lehúzom a tűzről, és így hagyom egy 24 órát, és reggel pedig leszűrjük. Úgyhogy ez fog történni, és gyakorlatilag mindjárt kész van ez is. Tehát ezt a felmelegített kókuszolajat fogom, és átöntöm ebbe az edénybe. Így. Most megmutatom, hogy ennek ilyen teljesen víztiszta kókuszolaj színe van, ez teljesen át fog változni avokádó olajjá, avokádó mag olajjá egészen pontosan. Tehát most itt lehet látni, hogy itt van egy edény, abba beletettem, persze most letakarom, itt van egy edény, abba beletettem van ebbe itt alul forró víz, ami gőzölög, és akkor itt van benne a keverékünk, vagyis hát az egyveleg, ami az avokádónak a héja és a magja, és most ezt itt lefedem, és szépen itt fogom hagyni, és ők itt ezt gondolkozni, összebarátkoznak. És amikor letelt ez a negyed óra 20 perc, így félre fogom húzni, és várunk vele 24 órát, utána le fogjuk szűrni, és fantasztikus avokádó olajunk lesz arcra, hajra. Elfelejtettem, megint elfelejtettem. Ne felejts el lájkolni, meg feliratkozni, meg pici szürkecsengő, mert akkor te gyorsan megkapod a friss videómat, én pedig a YouTube-tól kapok buksisimit, és kiajánlja a videóimat, és egyébként is nagyon szeretem látni azt, hogy van értelme a videó készítéseknek, és értékeled, és szereted, és lájkolod, és imádod. Ha kérdésed van, ne felejts el komment szekcióba beleírni a kérdésemet, mert mindenkinek a kérdésére válaszolok, a tiédre is, tuti, biztos. Legalábbis eddig szerintem nem hagytam senkit kérdés nélkül, vagyis, hogy válasz nélkül. Vissza is jöttem az update-tel, ami az avokádó olajunkat illeti, és ezt most le fogjuk szűrni, ugyan igazából nem is tudom, hogy 24 óra telt le, de akár ez lehetne egy másfél nap is, egy nap. Most már kivettem a vízből, amit szeretnék elmondani, az, hogy el kell döntenünk, hogy ez az avokádó olaj tényleg olaj legyen-e, tehát ilyen nyomókás, folyékony, vagy pedig ilyen kenhető, mint a kókusz olaj, tehát ugye az szobahőmérsékleten, amikor nincs nagyon meleg, akkor szilárd halmazállapotú, tehát körülbelül azt hiszem a 25 fok, 20 fok körül már kezd lágyulni, tehát vagyis, hogy 21 fokon, itt még biztos, hogy szilárd állapotú, úgyhogy körülbelül olyan 24-25 fok lehet, amikor elkezd olvadni, és hogyha ilyen hőmérsékletűn, tehát ilyen krémes állagot szeretnénk, akkor kókuszolajból csináljuk meg, és nem teszünk hozzá, csak nagyon kevés ilyen szobahőmérsékleten folyékony halmazállapotú olajokat. Én most azt csináltam, hogy összeérjenek, hogy egy másfél deci olívaolajat tettem hozzá, hidegen sajtolt, extra szűz olívaolajat vettem, természetesen ez is bio, és egészen kicsi, egy olyan fél deci lehetett a bio, vagy a dióolajból, és a szezámolajból is egy fél decit tettem hozzá, és ők így együtt értek. Tehát tulajdonképpen így néz ki, hogy ebből raktam hozzá egy másfél-két decit körülbelül, egyébként ez teljesen mindegy, ez lehetne akár 3 is, a mennyiségtől nem kell szigorúan venni, ez, hogyha folyékonynak szeretnénk, akkor egy olyan másfél-két decit rakjunk hozzá, ha nem, akkor maximum szóval keveset, egy fél decit maximum, és ezekből pedig egy evőkanállal tegyünk hozzá, mondjuk 1-2 evőkanállal, hogyha azt szeretnénk, hogy szilárd legyen. Egyébként akkor sincsen semmi, ha véletlen nem olyan lett a konzisztencia, mert felolvasztunk egy kis kókuszolajat, és elegyünk ugye valószínűleg az akkor híg lett, de ugyanígy ebbe a tálba felforraljuk a vizet, beletesszük a kis
olajunkat, és ki lehet játszani, hogy ez inkább híg legyen, vagy szilárdabb. Én most hígabbat szerettem volna, mert ebben ezt én ajándékba is fogom adni majd, és avval készülök, hogy több ilyen adag elkészüljön belőle, és persze én is tudjam használni. Úgyhogy így néz ki, most le fogom szűrni, azért nincs semmi a pulton, ilyen szép tál, vagy szép tál. Szóval valami szép anyag, mert hát ugye itt lehet, hogy pancsolni fogok. Ezt ugye nem tudom kizárni. Úgy készültem, hogy van egy edényem, ez forró vízzel ki van mosva. Ez egy ilyen szűkítő, könnyebb beleönteni, és egy darab szűrő. És lehet, hogy majd legközelebb azt is megfigyelem, hogy milyen tálba rakom, mert nem mindegyik tájból, tehát a tálakból különböző féleképpen lehet önteni. Egyelőre elég ügyes vagyok. Még nem ment mellé semmi. Biztos, hogy kicsi a szűrő, úgyhogy nem fogom engedni, hogy a sűrűje kijöjjön. Hát ebből semmit nem láttok. Így. De hát igazából nincs nagy barba trükk, szépen ki leszűröm az olajunkat. És jól is mértem föl a mennyiséget, hogy ebből egy ilyen nagy leveses tálból, ez szinte tele volt, ebből egy 7 decis üveg lett. Ez az üveg 7 decis. Na, most indultak meg a játékosok, és nem szeretném, hogy belekerüljön az olajba. Úgyhogy ezt így is hagyom. Már is kipróbáljuk, megpróbálok nem összeolajozni semmit, és ebben a pillanatban megvan a főpróba, mert hát nem pocsékolunk el semmit, ugye? Amit csak lehet, nem pocsékolunk el semmit. Majd ide kiteszem egyébként, ha kíváncsiak vagytok rá, van egy 2 részes sorozatom, ami az általános háztartás. Mindenféle dologról 2 részletben beszélek, 2 videóba. A sózásról, hogy milyen vizet használjunk, takarításos dolgokról, szóval mindenféle ilyen általános öko, bio, vegán, stb. Típusú szemléletű videókat, úgyhogy ezt majd ide jobbra ki fogom tenni, egymás után majd ki lesz tévre jobbra föl. És én most ki is próbáltam ezt az avokádó olajat, amivel itt kicsurgott, és azt kell, hogy mondjam, hogy ma elég sokat mostam kezet, bár bekentem, sűrűn krémezem a kezemet, de ettől függetlenül volt egy kis szárazsága, és ez most abszolút érzem, hogy nagyon-nagyon jó hatású a krém, beszívódott, puha lett a bőröm, nem érzem ezt a feszítő szárazságot, ugyanis hiába kenjük a kezünket különböző krémekkel, nem mindig arra a hatóanyagra van szükség, és most azt látom, hogy ez az olaj. Most még beletehetünk eszenciákat. Valószínűleg én a levendulát nagyon szeretem, úgyhogy én biztos, hogy fogok belerakni levendulát. 7 decibe körülbelül egy olyan 20 cseppet fogok beletenni. Most már csak annyi lesz a feladatunk, hogy ilyen nagyon szép kis csinos üvegekbe öntsük át. Ez most úgy híg, folyékony állagú lett, tehát pumpás vagy ilyen pipettes dolgokba lehet belerakni. Én praktikusan és egyszerűen szeretem ezeket megoldani, úgyhogy valószínűleg ilyen nyomókás, valamilyen könnyen adagoló nyomókásba fogom beletenni, és az ajándékhoz is valamilyen csinos üveget és ilyesmit fogok készíteni. A többit rátok bízom, legyetek kreatívak, legyél kreatív, és csodás napot kívánok, és élvezzétek a tavaszt, vagy azt, amit éppen évszak jön, vagy van. Szóval ennyi voltam mára, mese mára, és puszi, szeressétek egymást, gyógyuljatok, örüljetek az életnek, és Kriszti voltam, az életfűszeres.